Jövő évben módosításra kerül az alkotmány, és ugyancsak jövő évben újra rajzolják, vagy megerősítik a létező régiókat. Ez két olyan kérdés, amelyben nem dönthetnek a magyar képviselők, szenátorok jelenléte nélkül. És ugyancsak jövőre elindítjuk azt a folyamatot, amely lehetővé teszi, hogy új munkahelyeket hozzunk létre, hogy befektetőket hozzunk, hogy támogassuk a hazai kis- és középvállalatokat azért, hogy legyen pénz munkára, hogy legyen munkahely, hogy ifjaink itthon maradjanak, és hogy legyen, amiből a nyugdíjakat kifizessük. Ezeknek a törvényeknek az elfogadásáról mi, RMDSZ nem hiányozhatunk. Mert vagy ott leszünk mi, mint önök hiteles képviselői, vagy nem lesz magyar képviselő. Mert hazugság az, hogy bejuthat az RMDSZ is, és bejuthat az Erdély Magyar Néppárt is. Vagy mi jutunk be, vagy senki. Önök, ha az Erdély Magyar Néppárt jelöltjeire szavaznak, a szavazataikat tudnélik a Szociálliberális Szövetségre adják, mert ők fognak több embert bejuttatni. És én azt hiszem, hogy felemelt fejjel elszámolhatunk önök előtt, hogy becsületesen dolgoztunk, hogy a legtöbb döntésünk, amit meghoztunk, korrekt volt, akkor is, ha néha-néha hibáztunk. Ezért tisztelettel kérem önöket, jöjjenek el december 9-én, és szavazzanak az RMDSZ szenátor és képviselő jelöltjeire. Szavazzanak, hogy menjünk szolgálni, szolgáljuk az önök érdekét. Segítsenek, hogy segíthessünk, hogy legyünk ott a bukaresti parlamentben. Köszönöm, hogy meghallgattak. ...42 éve vidéken élő állatorvosként pontosan tudom, hogy mi a vidéki ember gondja, baja. Úgy érzem, hogy nem túlzás azt mondani, hogy a romániai gondokat elsősorban a vidék, következetesen a mezőgazdaság fogja megoldani. Fontos probléma ez, hiszen 70% körüli arányban minden romániai politikai alakulat, párt vagy egyéb alakulat a szavazatoknak a nagy részét éppen vidékről kapja. Ezért meggyőződésem, hogy ezzel kell az elkövetkezendő időszakban a kormányoknak is foglalkoznia, hiszen még egy jó darabig ipari termelésben talán nem tudunk felzárkózni Európához, de jobb minőségű élelmiszert, mezőgazdasági termékeket tudunk gyártani, hiszen ennek hagyománya van Romániában. Úgy gondolom, hogy ez kell legyen a szakpolitika, a mezőgazdasági szakpolitika fő kérdése. Ebben az Európai Unióhoz is fordulhatunk, de elsősorban itthon kell megoldani ezeket a kérdéseket. A kérdések megoldásának persze több módozata is lehetséges, de elsősorban a kifizetési ügynökséget kell, vagy a mezőgazdasági tanácsadó testületeket kell felhasználni erre a célra. Itt is sok egyelőre a gond, éppen ezért nem tudjuk lehívni az Európai Uniós pénzeket. A kifizetési ügynökségeknek elsősorban segítő szerepe kell legyen a pénzek lehívásánál, nem pedig hibavadászként nézni a beadott pályázatokat. Az még semmi, hogyha az illető köztisztviselő felhívja a figyelmet arra, hogy hol is tévedett a segélyért folyamodó. Úgy gondolom, hogy elsősorban ki kell javítani a hibákat, és tovább engedni ezeket a pályázatokat. Nagyon sok tennivaló van, és elsősorban még egyszer mondom, mezőgazdaság. Aki Romániában a mezőgazdaság kérdéseit úgy közelíti meg, hogy egy mezőgazdaság politikáról beszél, eleve téved. Hiszen egyértelmű az, hogy Dobrodzsában nem lehet ugyanazt a mezőgazdaságot gyakorolni, amit például a Bánátban, vagy éppen Szucsával környékén sem kell azt a mezőgazdaságot forszírozni, amit belső Erdély esetleg használni tud. Mindenféleképpen rugalmasan és következetesen kell ezek mögé a kérdések mögé felsorakozni. A választásokon a
magyar lakosságot kérjük, hogy szavazzon az RMDS-re, hiszen tudjuk a gondokat, és megoldásaink is vannak ezekre a gondokra, de ez csak akkor valósulhat meg, hogyha fontos, megkerülhetetlen politikai tényezőként tudunk fellépni a romániai közéletben. Éppen ezért igaz az, hogy minden magyar számít. Kérem, szavazzanak az RMDS jelöltjeire. Közhírré tétetik parlamenti választások! Előttünk a lehetőség! Mindenkit várunk Gernyeszegre november 22-én csütörtökön este 7 órára a Kultúrotthonba az RMDS kampány rendezvényére. Részt vesz Markó Béla szenátorjelölt és dr. Kelemen Attila képviselőjelölt. Fellép a Maros Művész Együttes, Szabó Előd, valamint a Gruppenhetz társulat. A belépés díjtalan. Magyar érdek azt kívánja, szavazzunk a tulipánra! Úgy érzem, hogy 22 év parlamenti tevékenység, tapasztalat és sikerek után újból tagja lehetek annak az RMDS csapatnak, amely annyi időn keresztül sikeresen képviselte az erdélyi magyarságot. Természetesen, mint bármely jelölt, RMDS jelöltnek elsőrendű feladatomnak tekintem az RMDS programjának a megvalósítását. Ezen belül kiemelt fontosságot tulajdonítok annak a területnek, amellyel foglalkoztam több éven keresztül, a kezdettől fogva, a szociális kérdéseknek, az elesettek problémáinak a megoldásával. Így gondolok a nyugdíjasokra, a fogyatékkal élőkre, gondolok a munkanélküliekre. Ebben a periódusban is nehéz időszakot élünk meg, hiszen gazdasági válság folytatódik. Úgy érzem, hogy ezen kategóriák problémáira még jobban oda kell figyelni. Fontosságot tulajdonítok annak is, hogy az alkotmányt módosítsuk. Olyan értelemben, hogy biztosítsa a magyarság identitásának a megőrzését. Azon kívül a kisebbségi törvényt, annak elfogadását rendkívül fontosnak tartom, hiszen ezek biztosítanák a romániai magyarság jogait. Politikai és nem kevésbé jogi eszközökkel védelmezném az önkormányzatainkat, és itten feltétlenül gondolok a nyárátszeredai ügyre is, amelynek továbbra is, annak ellenére, hogy nem abban a körzetben indulok, kiemelt fontosságot tulajdonítok. Családvédelemmel is kell foglalkoznunk, hiszen a romániai magyarság demográfiai mutatója nagyon rosszul áll, családtámogatási rendszerünket javítani kell. Figyelem! Figyelem! Közhírré tétetik parlamenti választások! Előttünk a lehetőség! Mindenkit várunk Erdőszentgyörgyre november 23-án pénteken este 7 órára a Kultúrotthonba az RMDS kampány rendezvényére. Részt vesz Markó Béla szenátorjelölt és Borbély László képviselőjelölt. Fellép a Maros Művész Együttes, Szabó Előd, valamint a Gruppenhetz társulat. A belépés díjtalan. Magyar érdek azt kívánja, szavazzunk a tulipánra! Választás is lesz, de egy megszámoltatás is. Vagyunk-e elegen, akarunk-e beleszólni a saját sorsunkba elsősorban, de az ország sorsába is. Egy nehéz időszak van, és azt hiszem, hogy nem lesz túl könnyű a következő időszak se. Messze menően nem vagyok az a típus, amelyik riogat. De már kezdjük látni, most a kormányban nem vagyunk benne, a parlamentben benne vagyunk. És már látjuk, hogy mikroügy van, visszaszolgáltatott ingatlanokat akarnak visszavenni, nem akarnak kártérítést adni. Egy csomó olyan dolog van, ami minket érint, egyrészt állampolgárként, másrészt pedig magyarként. Úgyhogy szerintem
létfontosságú, hogy ott legyünk a parlamentben, és lehetőleg, hát nem minden áron, de lehetőleg a kormányban is, hogy minél jobban tudjunk segíteni a mieinknek. Románia alig 9,67%-át szerezte meg az Európai Uniótól megpályázható összegnek. Mi több uniós pénzt akarunk Erdélybe. Munkahelyeket teremtünk, erősítjük a kis- és középvállalkozókat és a gazdákat. Mi nem egymás ellen, hanem egymásért küzdünk. Jogainkért, gazdasági felemelkedésünkért, a magyar ellenesség visszaszorításáért. Bizalom, biztonság, jövő, mindig együtt, mindig a magyarokért. Hegedűs Csilla vagyok, Mezőség és Aranyosvidék képviselőjelöltje. Gondolom, nagyon sokan hallottak már a Boncidai Bánffy kastély felújításáról, ahol romból sikerült tulajdonképpen a lehetetlent megvalósítani, és most egy nemzetközi oktatási központot működtetni. Ez az, amit a választókerületemben is szeretnék elérni. Minden gondot, amit egyszer emberileg lehetséges megoldani, azt megoldani az ott élő magyar lakosságnak. Úgy gondolom, hogy egy magyar képviselő képviselheti csak is az ott élő magyar emberek érdekeit, hiszen a románoknak soha nem lesznek azok a prioritásai, amelyek nekünk vannak. Ilyen értelemben a magyar oktatás helyzetét kell megoldani, mert nagyon sok gyerek nem járhat magyar iskolába, oda kell figyelnünk a hagyományainkra, oda kell figyelnünk a vidékfejlesztésre, a mezőgazdaságra, azért, hogy az emberek otthon európai körülmények között élhessenek. Sikerült már megoldanunk azt, hogy Szováton 2 magyar osztály induljon, sikerült megoldanunk azt, hogy a Keszthelybe vezető utat leaszfaltozzák, útban van a Széket a Kolozsvárral összekötő útnak is a megjavítása, tehát lám vannak bőven eredményeink ezen a vidéken. Én azt szeretném, hogy mindig együtt a magyar emberekkel és a magyar emberekért dolgozzak azért, hogy közösen egy jobb és egy szebb jövőt építsünk a gyermekeinknek. A román pártok meg akarták szüntetni a jelenlegi megyéket. Megakadályoztuk. A megyéket és Erdély történelmi régióit egyben kell tartani. Az RMDSZ egyedüli szövetségese az erdélyi magyarság. Mi nem egymás ellen, hanem egymásért küzdünk. Jogainkért, gazdasági felemelkedésünkért, a magyar ellenesség visszaszorításáért. Bizalom, biztonság, jövő, mindig együtt, mindig a magyarokért. Arra kérem a Kolozs megyei magyarságot és az erdélyi magyarságot, hogy december 9-én menjenek el szavazni. Minden szavazat számít. Az 5%-os küszöb elérése is tényleg minden szavazat számít. Kolozs megyében pedig Kalotaszegen nem szabad elveszteni. Ez a bás, hogyha elesik, akkor Kolozs megye is eleszik. Tudomásom van arról, hogy igenis részt fognak venni, bízom a magyarok bölcsességében, és tudom, hogy az RMDSZ-re fognak szavazni december 9-én. Ahány szavazatunk van, annyian leszünk a parlamentben, erős képviseletet kell biztosítanunk azért, hogy ha döntenek rólunk, akkor tudjunk beleszólni, és úgy irányítsuk ezt a döntést, hogy igenis javunkra és számunkra jó legyen. Bizalom, biztonság, jövő, mindig együtt, mindig a magyarokért. Figyelem, figyelem! Közhírré tétetik! Parlamenti választások! Előttünk a lehetőség! Mindenkit várunk Szovátára november 24-én szombaton este 7 órára a Kultúrotthonba az RMDSZ kampány rendezvényére. Részt vesz Markó Béla szenátorjelölt és Borbély László képviselőjelölt. Fellép a Maros Művész Együttes, Szabó Előd, valamint a Gruppenhetz társulat. A belépés díjtalan. Magyar érdek azt kívánja, szavazzunk a tulipánra!